Az első az mondjuk nem is a megalakulás, mert azt szerintem nagyon sokan ismerik, hanem az a nagyon sikeres képzőművészeti akció volt a 9. kerületben. Sok gyerekes cigány asszonynak tulajdonképpen beszálltunk és vettünk egy házat. Tehát, hogy tulajdonképpen földön futó volt. Ha nagyot ugrok, akkor az az, amikor ilyen hivatalos, legális jogi személyé vált a SZETA. Akkor vásárolt a SZETA egy anyaotthont, tehát egy épületet, egy házat. A hatása azt szerintem jóval sokkal nagyobb volt, mint ami ezekben a csomópontokban belefér. Magánemberek saját pénzükből adományokat adnak, ezt folyamatosan, tisztességesen gyűjtik, és ebből szépen folyamatosan ilyen segítik a szegényeket. Én azt kell, hogy mondjam, sok mindent ismerek, de ez ma is elég ritka. 1989. novemberében alapítottuk meg az EGRI SZETÁ-t, felfigyeltünk a rezsihátralékosoknak a problémájára. Nepperek felvásárolták nagyon olcsón ezeket a lakásokat, és cserében nem létező falusi ingatlanokat ajánlottak fel. Mellettük álltuk az adásvételi szerződéseknek a megkötésekor, figyelmeztettük őket. Vásároltunk egy lerobbant ingatlant, és azt terveztük, hogy ebben az ingatlanban egy settlement házat hozunk létre. Hoztunk egy másik döntést is, hogy az alapítványunk átvállal önkormányzati feladatot, és így jött létre átmeneti gyerekotthonunk. Sikerült a helyi döntéshozókra olyan nyomást gyakorolni, hogy végre elhatározták, hogy akkor a telepen lesz víz, vezeték, szennyvízvezeték, gáz, út, járda, egyebek. A Szürkebben van béketelep, az egy 200-220 fős telep. A telepfelszámolási programnak a szakmai végigvitele 1600 fős kis település Egertől nem messze. Pinceházakban élt a szomolyai romáknak az egyharmada. A faluban vásároltunk nekik ingatlanokat. Többségében a családok nagyon, nagyon rendben vannak. A Szomolya mellett még plusz 7 településen kezdtünk el dolgozni, és ezeket a fejlesztéseket szeretnénk továbbvinni. Hogyha most elkezdtünk valamit, és elindítottunk valamit, tisztességtelen félbehagyni és magukra hagyni az embereket.